Üdvözlök mindenkit, újabb itt vagyunk egy FC videóban. Hát bejött egy új esemény, ez a Ballandor. Ezt is majd megnézzünk. Előtte Marketból kiszedem az embereket. Eddig csütörtökön szokott lenni frissítés, de most is van egy. Nem nyitottam amúgy nagyon semmit. Hétvégén nem is játszottam annyit. Ezt ne felejtsünk el, hogy mind a két helyen van Exchange, ez a 80-as, ez nagyon megéri. Én is lehetne akármit nyitni, de most egy 85-öst adott, elkartál coin. Azért egy pár 86-oson van, hát nagyon sok is, de előtte szerintem nyitottam egy 94-es, előtte azt adjunk be, 10 millió. Jöttek be új játékosok, 105-ös, már néztem őket. 90-es nincs. 92-esünk 2 is van. Mind a kettőt itt éri meg eladni. Nem tudom, hogy mire érnek ezek ilyen olcsón, de itt legalább egy pár forinttal többet kapunk. Ugye hát a leadózások úgyis kapnak annyit. 91-esünk nincs. 90-esünk nincs. 88-asunk. Hát az is van. És azt éri meg legjobban itt eladni. Na, ez az új ballandoros. Már néztem. Pikket is tudunk nyitni. Oké. 80, én már csak a 86-os. És mindent csak itt éri meg eladni. Ez sokáig fog tartani, de szerintem nem is van, nyitottam kárvájál, de az se ér sokat, azt hittem. Sokat fog érni, de hétvégén nem is játszottam. Szóval az egy vasárnapit toltam le, szombatit kihagytam. Nem tudom, hogy miért, de ez van. És még mindig van. 22 millióról lett 53 millió. Hát most már nincs. És szerintem ennyi is volt, 96-osunk nincs. De mindegy. Ugye leteltek a Division Rivals meccsek is. Ugye vasárnap van 5000-em, meg 7000 gyémánt. Elsőnek is a 4000-be fizetek be. Mert az innen így van Stovcski, Puskás, Modric, Ribéry, Pirlo, Johan Cancelo, Van Dijk. Csak nyitunk el jót. És na, 9-es mi lesz? Hát 33 millió. Hát miért lépte mindenki? Szóval ez jó amúgy. Egy 3000-est is nyitnánk. 99-től van ma 3000-es. Ami Exchange-be nagyon is jó. A pikkes Exchange-be. Hát nem is elég. Spanyol. Kam. Nem 100-as. Exchange-be jó. De nyilvánvaló, hogy van. Akkor megint kiléptem. És a Division Rivals. Ilyen nyitnák én. Ez eladható, 2 tudunk belül nyitni. Menjen. 94-től ad 101-ig.
Hát 94-es, úristen. 95-ös, hát nem érnek semmit. 20 millió a kettő igazából. Bemegyünk a Ballandorba. Ugye én is néztem, ezt már le is játszottam. Ez sok minden, mint ha már ez volt benne egyszer. Ugyanilyen, de semmi ilyesmi új nem jött be. Igazából csak lemásol itten. Majd, hogyha persze megcsinálod ezeket, mind a négyet, kiszeded egy játékost, akkor fogod megkapni ezt. Szerintem, de 102-es Cristiano Ronaldo. 101-es futás. 107-es shotting. Ez nagyon jó. Meg aki akarja ezt, a 3 Mascheránot, meg egy 102-es Messit. Com. Hát néztes nem használnám, de mindegy. Vissza a ményhöz. Van ilyen 300. Nem tudom mink. Lehet, tudsz kivenni 1000 gyémántot, 600 Mascheránot, 1500, 1.500.000 coin, és 89-től 105-ig eladható játékos, meg nem is tudsz 20, és úgy kapod meg ezeket. Hát, hogy 3000 pöttyit szerez össze, meg úgy kapod, így a többit. Én előtte ezt tenném ki. Többére majd úgyis összegyűjtök, de előbb ezt. Innen is jöhetne, jó? És Heródes. Ne, ugyanaz. 95-ös. Hát nem jutottunk előrébb vele. Még egyet nyis. Még egyet. Oda akartam előbb nézni, de már, hát most nem nyitottunk sem. 89-es, 88-as. Hát, igen. Itt is van ingyenes pak. Már kiszedtem. Nem gondoltam, hogy lesz már egy videónk. És igazából ide bejöhetünk. 2 ilyen napi exchange van, meg ilyen challenge-ek igazából. Ez is kijött. Na de. Extra. Tudunk 12.500-at nyitni. Innen nyitottam Wöller 102-esre eladhatatlan, de most reméljünk, hogy valami eladhatót kapunk. És... hát igen, szerintem nem is nézem a többit. Hát, nem mindig járt jó. Tudjunk ki lesz, meg se nézzünk, 18 millió, legalább pénz. Hogyha ugye hardware-re gyűjtök, mert eladhatatlan igazából a hardware-dem, hát rakunk egy 19.500-ig. Nunes. Ja. Magyarul mondva eladhatatlan. Igazából eladható. Hát ennél 42 millió. Van 2 Mascherano. Rátesszünk, az pénz lesz belőle. Szerintem. Most alapból is még tudok úgyis szerezni Mascheránot, mert most nem akarom igazából úgy senkit felfejleszteni. Yeah.
Legalább akkor pénz legyen belőle. Oké. És ennyi. 42.700 mehet is ki. Ennyi. És még azt akartam, hogy itt semmi se frissült, itt sem. Ugye ez mikor fog megfrissülni, ezt én se tudom. Már szavaztam is, de hát van ez így. Meg se frissült. Így, hát jó van. Igen, azt hittem. És megnézzük a játékosokat, más nem tudunk. Hát igen, áruk is van. 2 milliárd, 33 millió. Úram Istenem, Modric. Harry Kane. Úram Isten, 94-es futás. Hát az nem megy. Hát de Musiala 104-es. Van Dijk 104-es. Ezt elfogadnám, ezt a hátvédőt. Alisson 103-as. Áruk is van. Johan Cancello. Ez is nem olyan drága, de Úram Istenem. Jöttek be új százasok. Kimiai. Hát itt van ez az Xco, vagy milyen neve. Siába vennénk meg. Semmit nem fejlődnénk. Graldiol. Az is itt van. Dezecco. Degeo. 100-as. Ezt amúgy kipróbálnám. Amúgy is már ki van nőve az én kapusom. Jó, tudom, hátvédre kéne, de nagyon lement az ára. Szóval brutálisan. 350 millióról 217 millióra igazából. 55 millió, 109 millió van. És plusz, ha még coin exchange, tudtunk egy 94-eseket, még igazából 95-eseket is, de 94-est is itt érdemes eladni, meg a 95-es, úgyhogy nagyra feltörekvő nem voltunk, de mindegy. Úgyhogy lehet, hogy Degát hiszem. Nem Dega. Hát 139 millió. Valamit még nem tudunk eladni, amit még nem vettem észre. A 88-asokat. Ez mehet. 236 000 forintosok kimehettek igazából, mert szerintem megéri. Egy 85-ös, mit tudom. Akkor gyorsan a 88-asokat is eladjunk. Meg egy 89-es is van, ami ugyanúgy csak így tudjunk eladni. Van ez 141 millió. Gyűlik. Na, térjünk a tárgyra. Úgyhogy most ezt eladnám Magnumot. Mennyire tudna? 127, 126. Számoljunk ilyen leadozva is.
200-at csak. Az 340. Szerintem több lesz. Akkor menjünk egy GK. És itt is van. Degea. Hát így nagyon drága. Így még megvettem kell. Onana. Onana. Hát igen. Na, azt egyszer sem vettem. Nem tudom, mi lenne rá a pénzünk. Hát de muszáj lenne lecserélni amúgy. Majd jó észre még lejjebb fog menni. És még ennyit se érne. És még akkor ennyit se érne. És nyilván nem tudom, mi legyen. Másról. Ezt nem adtunk el. Pénzt már onnan sem tudunk kiszedni. Nem tudunk nyitogatni. Jött be egy Ballon Challenge is. Csinálod meg 15-szor a Ballon Challenge-et, 200 ticketért és 100 cointért. 200 gem, 200 ticket. Division Rivals 15-ször nyerjél. Ingyen pakot 15-ször nyis ki. És login, lépj be 20-szor. Hát. Azt hittem, hogy valamivel jobbak leszünk, de nem. Ezt még meg se csináltam. Hát szuper. Innen nem tudjunk kiszedni. Tegyünk fel. Kiszedjünk 500 coin. Nem is ezt szedtünk ide, mindegy. 142. Nem a 143 is. Nyithattunk volna egy jót is legalább. És nem lennénk bajba. Kitéri meg még itt alatt. Nagyon senkit. Személyre, úramisten. Daniel Olmo. Ez igazából nem, ez kelleni fog nekünk. Ez is kelleni fog nekünk. De nem kell venni ilyen. Mané is kelleni fog nekünk. Vagy tényleg eladjuk a kapust. Akkor ezt eladjunk. Honnan szerezzünk pénzt még? Szerintem nem lenne elég. Szerintem még nem lenne elég. Hát nyilván, hogy ezeket meg kéne csinálnom. 100 gem. 100 gem. 100 gem. Hát végig 100 lesz. Meg itt kopjunk meg a... Hát Puskás Ferenc. Ha visszajöttünk, csak kidobott valamire a játék. Azt is, aki nincs net, de... Nem tudom, hogy gyűjtsünk. Megvan arra a döntésre jutottam, hogy szerzünk még pénzt igazából.
és talán megveszem Degeát. De azért megnézzünk más kapusokat is. De még meggondolom, mert inkább CB-t venni. 320. Micsoda? 320 alapon. Hát itt 320 van kiírva. Nem itt. Anyunk 200. Ja, már látom. Hát simán ír 320-at. Legendary csak 220. Hát ez hogy jött ki? Ez hogy jött ki? De okozta, nagyon fenn van. Ő is ugyanúgy van. Legendary nem ér annyit, mint simán. Ez hogy? Ja, hát tudom. Ugye ilyenkor van, ahogy ez is ugyanúgy van, hogy itt ugye kinyissák alapon, és megveszik ugyanúgy simán, és abban együtt összerankapolják. Úgy szerintem. Én szerintem. Úgy. Benne? Nem benne. Nem rakjunk fel. Ott van Palmer, meg Wöller. Hát ugye nem tudunk mit csinálni. Exchange-et. Ez az egy van. Úgyhogy nagyon sokat nem tudunk. 96-os 3 kell. Uramisten. Még egy ilyen se tudunk tolni. Ezt 95-ös 3 ebből is. Még ilyet se tudunk. Legalább ide be tudjunk adni a 100-as, mert igazából semmi haszna nincs. Hát akkor szerintem ennek a videónak ennyi van. Ennyi volt. Nem volt ilyen nagy amikor nyitogattunk azért, de nem sokat. Magnumot szerintem, hogy eladható keretem legyen vég. De Marquinhos lesz, az kapus még várhat. Oliver voltam. Következő videóban találkozunk. Sziasztok!